mindenit. Soha nem gondoltam volna, hogy ezt a videót el kell készítsen. Sziasztok, üdvözlök mindenkit. Erre jövök ki csütörtök reggel, hogy az összes postagalamb, az összes, még amit ajándékba kaptam, a Galaci magyar óriás keverék, az összeset a Róka elvitte, megette, és itt volt a piros kakas. Ebből is egy tanulság, hogy vagy zárd be a galambjaidat éjjelre, vagy ne tegyél többet borkahálót. Tehát itt sincsenek sehol vérnyomok a jegen. Megölte, megette őket. Tessék, itt nincs mit ezen szépíteni. Örvendtem, hogy milyen szépek, jövőben milyen szép postagalambok lesznek, milyen szépek, milyen jók lesznek. Ez ide. És erre fel reggel azt fogad, hogy jövök, nyitva a ketrec, de úgy nyitva a ketrec. Üres az udvar, hát mondom, üres az udvar. Benn vannak, el vannak bújva, mert ideg van. Mit gondolok, első reakció? Jövök, basszus. Jövök elrébb, így ide a kapuig. Nézem, semmi galamb. Hoppá, ott túl látom, hogy be van szakadva. Na mondom, itt az összeset elvitte a Róka. A szomorú helyzet az, hogy nem tudunk egy kutyát se elengedni, mert az az első reakciójuk, hogy szöknek ki a kerítésen. Nem tudom, hogy mi a francokat lehetne kitalálni azokkal is, mert non-stop szöknek ki a kerítésen, vagy válnak ki a kerítés alatt. És akkor megkötve kell tartsam őket, és emiatt történnek az ilyen fajta problémák. De most muszáj lesz ezután, nem tudom. Elengedem őket, és mennek a szemek világába. És ha megharap valakit, akkor mi lesz? Na, mindegy. Tanulság ebből is. Többet ne hálózzál uborkahálóval. Ha hálózol uborkahálóval, így ahogy itt van nálunk, akkor éjjelre zárd be őket, hogy legyen egy olyan kutyád, amelyik nem szökik ki. Hál' Istennek itt mindenki éppen van, egészséges. Innen is megmaradt az egyik kakas. Ne menjetek el! Megmaradt az egyik kis Lili kakas. Főnix csibe. Legalább a díszgalambok megmaradtak. De ott is nézzétek meg ott alól. Akkora rés, hogyha az éjjel nem lett volna megfagyva, szerintem bejött volna ide is. Annyi az egész, hogy dróthálóval van bekerítve, és azért szerintem már jól lakott, és nem is mehet próbálkozni, de az idén nem is kapom a szavakat. Az éjjel biztos, hogy jön megint. Úgyhogy muszáj lesz egy kutyát elengedjek, és lesz, ami lesz. Oda is kell hozzak egy cserepet, úgy nem ülhet. Bejön az éjjel megint a Róka. Franc, egye meg. Mindenki, hál' Istennek, rendben van. Aztán postagalambot még szerzünk. Nincs mit csinálni. Ennyi lenne ez a videó. Nem mondom, ha tetszett, lájkoljátok, mert ezzel nincs mit lájkolni. Majd jövünk a fejleményekkel. Sziasztok!